a kaposvári Kodályt. Szép volt, srácok! Bravo, bravo, bravo! Nagyon szép volt. Szép volt, srácok, szép volt! A harmadik korcsoportos fiú A kategóriában bronzérmes a Dág aljelű csapata. Második helyezett, ezzel ezüstérmes a Szegedi Arany! És a gyönyörűen csillogó aranyérem mellé majd az M1 Flotta ajándék csomagja is fog járni grátisban. Méghozzá a 2025. évi MOL strandröplabda diákolimpia országos döntőjén. A harmadik korcsoportos fiú A kategóriájában aranyérmes első helyezett a Svetics! Szép volt, fiúk! Szép volt, fiúk! Gratulálunk, srácok, gratulálunk minden résztvevőnek az elért helyezéséhez, illetve az egész napos teljesítményetekhez. Jövőre 2026-ban reméljük legkésőbb akkor találkozunk itt a strandröplabda diákolimpia országos döntőjén.